Padindindindun. Sziasztok, ez itt a Hello Praga, Csehországba utazók YouTube csatornája, érdekességek, látnivalók, hasznos információk, amelyek nincsenek benne az úti könyvekben. A mai videónkban ellátogatunk a Vítkov hegyre. Tudtátok, hogy Prága 7 dombra épült, pontosabban 6-ra, mert az egyiket hegynek hívjuk, még akkor is, hogyha domb, ez a Vítkov hegy. És hogy miért fontos nekünk? Első, hogy fantasztikus panoráma nyílik a városra. Másik, hogy itt található Európa legnagyobb lovasszobra. A harmadik, hogy van egy épület, amely egykor Klement Gottwald kommunista vezérnek a bebalzsamozott testének adott otthont. Tartsatok velünk, mert a videó végén még egy jó kis sörözőt is bemutatunk nektek, mert ugye aki fölmegy erre a hegyre gyalog, az megérdemel egy korsó sört. Menjünk? Menjünk! Okay. Szuper! Sorozatunkban, amely Prága rejtett látnivalóit mutatja be, ezúttal hegyet mászunk, még ha nem is a szó szoros értelmében. Ha te is egy nyugis zöld prágai napra vágysz, tarts velünk a Vítkovra. Ez a hely ideális választás azoknak, akik szeretnének egy kicsit kiszakadni a belvárosi forgatagból, de mégis felfedeznének valami igazán különlegeset. Na, mi már fölkaptattunk ezen a lépcsőn, és most megyünk fölfelé a domb tetejére. Azért elmondjuk, hogy hogyan tudtok ide eltalálni, elég könnyen különben, mert a domb maga a belvárosban van, a Kárlin és a Zsiskov városrész között, illetve a domb tetején levő épületet, lovasszobrot szinte mindenhonnan lehet látni a belvárosból. Hogyha mégse tudjátok megtalálni a hegyet, akkor a mellette lévő Zsiskovi TV-torony segíthet. Ez a TV-torony, ami itt van mellettünk, pontosabban mögöttem most. Bizony, Vítkov domb meglátogatását össze is köthetitek a TV-torony megtekintésével. Egy hasonlóan napos, de nem túl meleg napon ez egy tökéletes prágai program lehet. No, sikerült felérni a dombra, hegyre. Hegyre. Nem volt könnyű, de azért ki lehetett bírni. Mögöttünk található a Nemzeti Emlékhely nevezetű épület. Ezt mindjárt bemutatjuk nektek kívülről, belülről is. Tartsatok velünk! Menjünk! Menjünk! És hogy mit kell tudni erről a szoborról, ami mögöttünk van? Azt, hogy Jan Zsiskát ábrázolja, aki 1420-ban ezen a helyen, itt a Vítkov domb tetején győzte le a nagy túlerőben levő királyi csapatokat, akik el akarták foglalni Prágát. A szobornak is van egy érdekes története, ugyanis csak 1950-ben tudták felavatni a második világháború után. Ugyanis Prágát elfoglalták a németek, és meg akarták szerezni ezt a szobrot, hogy fegyvereket készítsenek belőle. De a helyiek eldugták a különböző részein Prágának, hogy ne találhassák meg. Szerencsére nem is találták meg, így a szobor megmenekült. Itt fenn aztán lehet lazítani, pihenni, enni, inni, és persze gyönyörködni a kilátásban. Ahogy láthatjátok, nincsenek itt sokan, a többségében csak helyiek, azért mert ezt a hegyet kikerüli a tömegturizmus. És ez is egy ok, amiért olyan szívesen jövünk ide, újra és újra. Mindemellett a hegy és környéke sportolásra is kiváló, legyen szó egy reggeli vagy egy kora esti futásról vagy sétáról. A domb tetején megnéztük a panorámát, megnéztük a Jan Zsiska lovasszobrot, az épületet kívülről és most belülről fogjuk megnézni. Az épület maga a Nemzeti Emlékhely. Bent található az ismeretlen katona sírja, azokra a katonákra emlékezve, akik a háborúban elestek névtelenül Csehország függetlenségéért. Található egy nagy díszterem, illetve az épület tetején egy kávézó, ugyancsak kilátóval. A belépés ingyenes, tehát ha ide följöttetek, akkor mindenféleképpen érdemes megnézni. Menjünk? Menjünk!
És igen, ha az eddig látottak még nem győztek meg arról, hogy érdemes ide feljönni, akkor ez a monumentális épület biztosan meg fog győzni. Belső tér, a méretek, a színek, a hatalmas lépcsők, mintha nem is Prágában lennénk, hanem valami teljesen másik világban. A kilátás innen fentről még lenyűgözőbb, nem győzzük felfedezni Prága különböző részeit, így madártávlatból. És hogy van itt egy kávézó, méghozzá tágas terasszal, az már csak habatortán. Amikor az épületet szemlélitek, érdemes az ajtókat egy picit közelebbről is megvizsgálni, hiszen itt a múlt rendszer betiltott jeleit találhatjátok meg. Nem csoda, hiszen itt volt Klement Gottwald mauzóleuma, a bebalzsamozott teste volt kiállítva az 50-es években néhány éven keresztül. Az ötlet természetesen Moszkvából jött, hogy legyen a csehszlovák kommunista vezérnek is mauzóleuma. Egy egész stáb dolgozott nap mint nap azon, hogy a balzsamozás jól sikerüljön. Tehát finoman szólva nem sikerült jól. A test állapota folyamatosan romlott. A problémák odáig fajultak, hogy bizonyos testrészeket már műanyagból kellett pótolni. Így végül 1962-ben csendben elhamvasztották Gottwaldot. A mauzóleum pedig bezárt. És hogy megígértem, most még jöjjön egy söröző a végére. A Vítkov-hegy két oldalán fekvő városrészek, Karlin és Žižkov sörözői messze földön híresek Prágában. Egymást érik a jobb és jobb sörözők, szóval igazán nincs is nehéz dolgom választani egyet. Na most fönt a domb tetején a kávézóban is lehetett volna sörözni, de viszont ott csak készpénzzel lehetett fizetni. Abból meg nem volt sok, ami volt, az meg elment drága limonádéra. Itt tehát le kellett jönnöm a dombról, hogy keresek egy olyan sörözőt, ahol lehet kártyával fizetni. Na most biztosítatok mindenkit, hogy lefelé az út sokkal könnyebb és sokkal gyorsabb, mint fölfelé. Főleg, hogyha sörért megy az ember. Én ezt a Planeta Žižkov nevezetű helyet választottam, de itt 100 méteres körzetben akármelyik helyre beülhettem volna, biztosan jó sört fogok kapni, hiszen ez Prága, Žižkov, ez pedig Planeta Žižkov, amint láthatjátok, a sör tökéletesen van csapolva. Egészségetekre! És ami még jobb, Karlin és Žižkov könnyen megközelíthető a hegy megmászása nélkül is. Elég csak átmenni az alagúton, ami a két városrészt összeköti, és ahol szintén egy külön kis világ vár ránk. Ez az alagút és környéke már önmagában is megérne egy külön videót, majd talán legközelebb visszatérünk rá. Reméljük, hogy tetszett ez a videó. Ha igen, iratkozzatok fel erre a csatornára, lájkoljátok és osszátok meg ismerőseitekkel. És ne felejtsétek, hogyha magyar nyelvű idegenvezetésre van szükségetek Prágában, Csehországban, a lenti linken rendelhettek. Sziasztok! Ahoj!